imádkozzunk. Our dear Heavenly Father, we thank you for all the blessings of this Sabbath. Mennyei jó atyánk, hálásan megköszönjük ennek a napnak minden áldását. We thank you for the blessing of your Spirit's work in our hearts. Köszönjük, hogy a te szent lelkednek a munkája megáldja és a mi szívünket, és dolgozik a mi szívünkben. We thank you for the hope of heaven. Köszönjük a menny reménységét. We study about it tonight. We pray that you would speak again to our hearts. És mikor ezt a témát vesszük, akkor kérjük, hogy megint szólj a mi szívünkhöz. Give us hope in that future world of heaven. És adj nekünk reménységet ebbe a jövendő világba, a mennybe. We want to be there. Mert ott szeretnénk lenni. Guide our thoughts tonight. Kérünk, vezesd a gondolatainkat ma este is. In Jesus' name. Jézus nevében kérjük. Amen. Be seated, please. Kérem, foglaljanak helyet. Our topic for tonight, what will heaven be like? A ma esti témánk, milyen lesz a menny? When Marco Polo returned to his hometown of Venice, Italy, after spending many years of traveling in the Orient, amikor Marco Polo visszatért Olaszországba, Velencébe, miután sok éven keresztül utazott a keleti országokban, a keleti világban, his relatives and friends thought that his long years of travel had driven him insane. azt gondolták a rokonai és a barátai, hogy ez a hosszú utazás egy kicsit megviselte az elmét. He told such unbelievable stories. Mert olyan hihetetlen történeteket mesélt. Marco Polo traveled all through the Far East. Marco Polo végigment a távol-keleten. He'd been to India, to China. Ott volt Indiában, Kínában. And when he returned to his home city of Venice, Italy in 1295 AD, és amikor 1295-ben visszaérkezett az otthonába, a Velencébe, he told of having visited a city filled with silver and gold. elmesélte, hogy olyan városban volt, amit mindenütt arany borított. He told of black rocks that burned. Mesélt olyan fekete kövekről, amelyek égtek. Nobody back then in Venice, Italy never heard of coal. De abban az időben, Velencében, Olaszországban senki sem ismerte a kőszemet. He told of a cloth that refused to catch fire even when thrown in the flame. És mesélt olyan anyagokról, amit beledobtak a tűzbe, és mégsem égett el. But nobody back then in Venice, Italy never heard of asbestos. De abban az időben, még Velencében, Olaszországban senki sem ismerte az azbesztet. He told them that serpents 10 paces long with jaws big enough to swallow a man. És mesélt olyan kígyókról is, amelyek hosszú-hosszúak voltak, és hatalmas volt a szájuk annyira, hogy egy embert is bekaphatnak. He told them nuts as big as a man's head and white as milk inside. És mesélt olyan nagy diófélékről, amelyek olyan nagyok, mint egy ember feje, és még tej is van a közepében. He told them a substance that would come spurting about the ground that actually set lamps alight. És mesélt valami olyan anyagról, ami egyszerűen csak följön a földből, és lámpába téve ég. But nobody back then in Venice, Italy never heard of crocodiles. De abban az időben, Velencében, Olaszországban még senki sem hallott a krokodilról, or coconuts, senki sem hallott a kókuszdióról, or crude oil. senki sem hallott a kőolajról. They thought he was telling fables. Azt gondolták, hogy csak mesél. Years later, when Marco lay on his deathbed, És évekkel később, amikor Marco ott volt a halálos ágyán, a devout man came and urged him to recant all the fables he had told. oda jött egy tiszteletes ember, és azt mondta neki, hogy vonja vissza mind a tanait. Recant, said Marco? Marco azt mondta, visszavonni? Never, it's all true. Soha, ez mind igaz. I haven't told half of what I saw. De még a felét sem mondtam el annak, amit én láttam. It seems, friends, that the Bible writers describing heaven echo the words of Marco Polo. Úgy tűnik, hogy a Biblia írói, akik a mennyről írnak, visszhangozzák Marco Polo szavait. It's all true, every bit. We haven't told half of what we saw. Ez mind igaz, de még a felét sem mondtuk el annak, amit láttuk. Is it all true? Ez valóban mind igaz. Does heaven exist? Valóban létezik a menny? Is there a place out there in the universe called heaven? Lehetséges, hogy létezik valahol az univerzumban egy hely, amit úgy hívnak, hogy menny. A place where everything is perfect? Egy olyan hely, ahol minden tökéletes. Where no one ever gets sick or dies? Ahol soha senki nem betegszik meg és nem hal meg. A place of peace? Vagy olyan hely, ahol béke van. Or is heaven just another fantasy like all the other fantasies we've been told?
Vagy lehet, hogy ez is csak a fantázia szülötte, mint annyi más fantázia szülötte dolog, amit elmesélnek nekünk. And if heaven is real, can we ever hope to go there and live there? És hogyha valóban létezik a menny, akkor elmehetünk oda, van reménységünk arra, hogy ott élhetünk. Tonight we're going to answer those questions from the Bible. Ma este a Bibliából fogunk ezekre a kérdésekre Let's válaszolni. begin in 1 Corinthians 2, verse 9. Kezdjük most a bibliai kutatásunkat Korintus első levelében, a második fejezethez lapozunk, ott a 9. verset. We're going to read a lot of scriptures tonight. Ma este nagyon sok biblia szöveget fogunk olvasni, So I hope you'll take notes. és remélem, hogy jegyzetelnek is. We're going to look at what the Bible says about heaven. És meg fogjuk nézni, hogy mit is mond a Biblia a mennyről. 1 Corinthians 2:9 says, Tehát Korintus első levele második fejezet 9. verse azt mondja, amit meg van írva, amiket szem nem látott, fül nem hallott, és embernek szíve meg se gondolt, amiket Isten készített az ő szeretők. your wildest imagination cannot begin to grasp the beauty. Azt a szépséget nem lehet leírni még a legnagyobb képzelő erővel sem. The glory, the reality, the rapture of heaven. A gyönyörűségét, a dicsőségét annak, ami ott van a mennyben. Heaven is a real place for real people. A menny valós hely, valós emberek. All down to the ages, the patriarchs, the prophets have longed for heaven. Az idők folyamán a pátriárkák és a proféták is mind a mennybe vágyatkoznak. Christians consider themselves pilgrims in this world. És a keresztények mindig is csak vándoroknak tekintették magukat ezen a földön. Heaven is our home. És azt mondták, a menny a mi otthonunk. The Bible describing it this. A Biblia azt mondja, hogy Ábrahám a következőket Hebrews 11 verse 10. várta a zsidókhoz írt levél 11. fejezet 10. The vers. Bible says, Azt mondja így a Biblia leírva Ábrahámot, mert várja az alapokkal bíró várost, amelynek építője és alkotója az Isten. is there such a place? Van ilyen hely? A city designed, built by God himself? Egy olyan várost, amelyet Isten maga tervezett és épített. Let's get the answer from Jesus. Nézzük meg a választ Jézustól. John 14, 1-3. János evangéliuma 14. fejezete első 3 In vers. my Father's house are many mansions. Az én atyámnak házában sok lakóhely van. That's heaven, Ez a menny, the New Jerusalem. az új Jeruzsálem. Let's go read that from John. Olvassuk is el ezt most János evangéliumától. John 14. János evangéliuma 14. fejezetéhez lapozzuk. You have the page number on the screen. Ott van ugye a képernyőn az You oldalszám. don't need that anymore, do you? De már nem is szükséges ez önöknek, vagy mégis? Huh? Nos? You're not going to answer that one, huh? Nem akarnak erre válaszolni erre a kérdésre? Well, I hope you're getting used to the Bible by now. De remélem legalábbis, hogy már megszokják a Bibliát mostanra. John 14, 1-3. Tehát János evangéliuma 14. fejezet az első 3 verset. Jesus says to you, És ezt Jézus önöknek is mondja. Ne nyugtalankodjék a ti szívetek, higgyetek Istenben és higgyetek én bennem. Az én atyámnak házában sok lakóhely van, ha pedig nem volna, megmondtam volna néktek. Elmegyek, hogy helyet készítsek néktek. És ha majd elmegyek és helyet készítek néktek, ismét eljövök, és magamhoz veszlek titeket, hogy ahol én vagyok, ti is ott legyetek. he says he goes to prepare a place. Azt mondja itt, hogy elmegyek és helyet készítek Is néktek. that a real place? Ez egy valóságos hely? Well, for example, Mondok egy példát. Vienna is a place. Bécs az egy hely. How many have been there? Hányan voltak már ott? Almost like many of you. Nagyon sokan. Moscow is a place. Moszkva is egy How hely. many have been there? Hányan voltak Moszkvában? Oh, there's some real travelers here. Na, itt vannak néhány világutazó emberek. Hong Kong is a place. Hongkong is egy How many hely. have been there? Hányan voltak Hongkongban? Well, how do you know it's a place if you haven't been there? De ha nem voltak ott, akkor honnan tudják, hogy ez egy valós hely? Oh, you say I've seen pictures. Hát azt mondják, hogy persze láttunk I képeket. believe it exists. Hát ezért elhisszük, hogy létezik. Mark, this heaven is just as real as Hong Kong or Moscow or Vienna. És jegyezzék meg, hogy a menny ugyanolyan valóságos hely, mint Hongkong, Moszkva vagy Bécs. Heaven is a real place for real people. Mert a menny az valós hely, valóságos emberek. There's hope beyond this world because the place we're going is a real place.
van reménység ezen az életen túl, mert a menny az egy valóságos hely. John, exiled in the lonely island Patmos, was given a vision of that place. János, amikor Patmos szigetén volt számüzetésben, kapott erről a helyről egy látomást. He describes it in Revelation 21, verse 2. És ezt le is írja a Jelenések könyve 21. fejezetének 2. versében. He talks about this holy city. A Szent Városról beszél. Revelation 21, verse 2. Jelenések 21.2. És én János látám a Szent Város, az új Jeruzsálemet, amely az Istentől szállt alá a mennyből, elkészítve, mint egy férje számára felékesített mennyasszony. He describes this city as a bride dressed for her husband. Úgy ábrázolja ezt a várost, mint egy mennyasszony, akit a férje számára öltöztettek fel. I don't think there's any better picture of beauty and happiness than a bride dressed for her husband. Nem is tudok ennél szebbet elképzelni, hogyha a szépséget akarjuk leírni, mint amikor egy mennyasszony felöltözködik a férje számára. So John trying to describe the beauty, the joy of this place as well, it's like a bride. Tehát azzal próbálja János leírni ennek a helynek a szépségét, kedvességét, hogy úgy ábrázolja, mint egy mennyasszony. Go down to verse 14. De most nézzük meg a 14. vers. Revelation 21:14. A 21. fejezetben Jelenések könyvében a 14. verset. Azt mondja, és a város kőfalának 12 alapja volt, és azokon a bárány 12 apostolának nevei. 12 foundations. Tehát 12 alap. Verse 19 says the foundations of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones. A 19. vers pedig azt mondja, a város kőfalainak alapja mindenféle drága kövekkel voltak ékesítve. And then you read on, there's a list of the 12 gems. És hogyha még ezt tovább olvassák, akkor föl van sorolva mindez a 12 drága kő. Evidently the wall of the city is based on 12 enormous jewels. Teljesen nyilvánvaló, hogy a városnak az alapját 12 hatalmas égkőre helyezték. Can you imagine what that looks like as the glory of God reflects off these 12 enormous jewels? El tudják képzelni, hogy hogy nézhet az ki, amikor erre a 12 gyönyörű égkőre rásüt Istennek a dicsőség. The whole city looks like it's clothed in a beautiful rainbow. Az egész úgy tűnik, mintha egy gyönyörű szivárványba öltözött város lenne. Kaleidoscope of color and beauty. A szépségnek és a színeknek egy kaleidoszkópját lehet látni. How big is this city? Na de milyen nagy ez a város? Let's read the answer, verse 16. Olvassuk el a választ a 16. The versben. Bible says, Azt mondja a Biblia, és a város négyszögben fekszik, és a hossza annyi, mint a szélessége. És megméri a várost a vesszővel 12 000 futamnyira. Annak hosszúsága és szélessége és magassága egyenlő. how big is that? Hát ez meg milyen nagy? Well, that's about the size of the state of Colorado in America. Ez körülbelül olyan nagy, mint Colorado állam az Egyesült Államokban. You say, Pastor, I don't live in America, I live over here in Europe. Hát mondhatják azt, de lelkész, hát én nem Amerikában élek, hanem itt Európában. If we put the New Jerusalem in Europe, Hogyha behelyeznénk az új Jeruzsálemet it would Európában, take up the entire country of Poland and then some. elfoglalná az egész Lengyelország területét. How's that for a city? Hát mit szólnak egy ekkora városhoz? You thought Budapest was big. Azt gondolták, hogy Budapest az egy nagy város. Now, Budapest is a little tiny village compared to the New Jerusalem. Az új Jeruzsálemhez képest Budapest csak egy icipici kis falucska. Somebody estimated you could put 450 New York cities inside the walls of the New Jerusalem. Valaki úgy számolta ki, hogy 450 New York város lehet belehelyezni az új Jeruzsálembe. So there's plenty of room there. Tehát rengeteg a helyben. And the Bible reveals to us most people aren't going to want to go anyway. De a Biblia egyébként is leírja azt, hogy sajnos a legtöbb ember így se úgy se akar oda bemenni. Or at least they're not willing to go on God's terms. Legalábbis Istennek a mércéje szerint nem akarnak bemenni. So there'll be no problem with overcrowding. Tehát nem lesz túl népesedési probléma ott. There is room for you there. Mert az ön számára is van ott hely. And the Bible tells us it has golden streets and pearly gates. És azt mondja a Biblia, hogy arany utcák és gyöngykapuk vannak benne. Let's read verse 21. Olvassuk el ezt a 21. verset. Yes. Azt mondja a városnak, a 12 kapu pedig 12 gyöngy, minden egyes kapu egy-egy gyöngyből volt, és a város utcája tiszta arany, olyan, mint az átlátszó üveg. The streets are made of pure gold, Az utcák tiszta aranyból készültek. like transparent glass.
olyan átlátszó, mint ahogy átlátszó egy üveg. We've now, even in this world, we've refined gold to be transparent. Már ebben a világban is lehet úgy megtisztítani, finomítani az aranyat, hogy áttetszővé váljon. We think gold is valuable here. Azt gondoljuk itt a Földön, hogy az arany értékes. They use it like concrete up there. Ott fönn meg úgy használják, mint itt a beton. Pave the roads with gold. Az összes utca meg út az aranyból van. Now let me ask you. Hadd kérdezzek meg valamit. If that's a city we're on earth today, Hogyha lenne a Földön egy ilyen város, what would you do? akkor önök mit tennének? Go move there. Oda költöznének. I'd come with you. Én meg örökkel mennék. Well, the Bible tells us that city is coming to this world. De a Biblia meg is mondja, hogy ez a város majd egyszer lejön erre a földre. Revelation 21 verse 2 says, A Jelenések könyve 21. fejezet 2. verse ugyanis azt mondja, és én János látám a Szentvárost, az új Jeruzsálemet, amely az Istentől szállt alá a mennyből. it comes down to this earth. Erre a földre fog leszállni. Verse 3 says, A 3. vers ezt meg is mondja, és hallék nagy szózatot, amely ezt mondja az égből. Íme az Isten sátora az emberekkel van, és velük lakozik, és azok az ő népei lesznek, és maga az Isten lesz velük, az ő Istenük. you understand that? Megértik ezt? God is going to move the capital city of the universe down here to planet Earth. Isten a világegyetem fővárosát erre a földre fogja helyezni. This world where sin has reigned. Erre a földre, ahol a bűn uralkodik. This world where Jesus came and suffered and bled and died. Erre a földre, ahova Jézus elérkezett, ahol szenvedett és meghalt. Someday God is going to make this world the nerve center of the entire universe. És Isten pontosan ezt a földet fogja egyszer majd az egész világegyetem fővárosává tenni. Oh, wondrous love of God. Milyen csodálatos is Istennek ez a To szeretete. exalt this little world is such a high status. Hogy ezt a földet ilyen magas pozícióra helyezi. Jesus says in Matthew 5:5, És azt mondja Jézus Máté evangéliuma 5. fejezet 5. versében, boldogok a szelídek, mert ők örökségül bírják a földet. you say, Pastor, I was hoping to get off this world. Persze mondhatják, azt mondani a lelkész, hát azt reméltük, hogy elmegyünk erről a földről. I don't want to stay here. Nem akarok itt Well, maradni. certainly the world as it is now would not be much of an inheritance. Hát persze, a föld, amilyen állapotban ma van, nem egy nagy örökség. God is going to change this world. De Isten megváltoztatja majd ezt a világot. He'll do some remodeling, if you please. Ha úgy tetszik, akkor újra fogja formálni. The Bible tells us in 2 Peter 3:10. Mert a Biblia azt mondja Péter 2. levele 3. fejezet 10. versében, If you're taking notes, you can mark that. és hogyha jegyzetelnek, akkor írják is le. Az Úr napja pedig úgy jön majd el, mint éjjeli tolvaj, amikor az egek ropogva elmúlnak, az elemek pedig megégve felbomlanak, és a föld és a rajta levő dolgok is megégnek. So this world's going to be purified by fire. Tehát ezt a földet tűzzel fogja megtisztítani az Isten. And then what? És aztán mi történik? Well, verse 13 says, A 13. vers a következőt mondja. De új eget és új földet várunk az ő ígérete szerint, amelyekben igazság lakozik. according to his promise, Ugye figyelik meg, hogy valamilyen ígéretre hivatkozik itt. he shall inherit the earth. Mégpedig arra az ígéretre, hogy a szelídek örökségből bírják a földet. Peter says we look for a new heavens and a new earth. Tehát ugye itt most egy új éget és egy új földet is vár. Don't you like things that are new? Nem szeretik azokat a dolgokat, amelyek újak, I mean, they smell so fresh, amik olyan friss look so illatúak, clean. olyan tisztának látszanak. Someday this world is going to be new. És egy napon az egész föld új lesz. And it's always going to feel new and look new. És mindig is újnak fogjuk érezni, és újnak látszik is, és új illata And lesz. we're going to get to live in this new earth for all eternity. És egy örökké valóságon át fogunk ezen az új földön élni. You say, Pastor, I know why God needs to make a new earth. Hát azt mondhatják, jó, megértem lelkész, hogy az Istennek egy új földet kell majd alkotnia. What's this mean, new heaven? De mit jelent az, hogy új eget? Well, there are actually 3 types of heavens in the Bible. A Bibliában 3 típusú égről beszélhetünk. There's the atmospheric heavens, Van az úgynevezett atmoszféra légkörünk, probably including the solar system. lehet, hogy ez magában foglalja a naprendszert is, ezt is égnek mondja. Then there's the cosmic heavens, the universe. Majd pedig ott a világegyetem, amit szintén égnek mond. Then there's the third heaven,
the heaven of heavens, God's home. Majd pedig van egy harmadik ég, ezt az mennyet mondjuk, ami az egek egei. Which of those three does God need to make new? És mondjuk meg, hogy ebből a háromból melyiket kell Istennek újra teremtenie, vagy újjá tennie. The atmospheric heavens. Az atmoszféra. We got all these pollutants in the air. Mert ott van a levegőben már mindez a szennyezés. We've taken sin off the planet. És ráadásul még ki is vittük a bolygónkról a bűnt. Got all those satellites up there beaming down their pornographic filth. Ott vannak azok a műholdak, amik mind sugározzák lefele azt a sok pornográfiai filmet. Did you know there are 28,000 man-made objects orbiting planet Earth? Tudják azt, hogy 28 000 különféle ember által gyártott tárgy kering a Föld körül? That was up until a month ago. Legalábbis egy hónappal ezelőtt még ez volt a szám. Then two satellites collided. Majd pedig két műhold összeütközött. So you add to the 28,000 another 10,000 pieces. Így aztán a 28 000-hez, ahogy fölrobbant ez a két műhold, még hozzáadhatunk legalább 10 000 darabot. They're afraid to fly the space shuttle now. They're afraid some little pea-sized piece will destroy it. Ma már félnek akkor felmenni az atmoszférába, vagy az űrbe, mert attól félnek, hogy esetleg valamilyen ilyen űr szemétbe fognak ütközni. God's gonna have to clean up this atmosphere. Istennek tehát az egész atmoszférát meg kell tisztítani. You say, Pastor, I'm confused. De mondhatják azt, hogy lelkész, most már aztán megzavarodunk. Are we going to live in heaven? Most akkor a mennyben fogunk Or élni? are we going to live on the new earth? Vagy pedig az új földön fogunk élni? And the answer is És a válaszom az, hogy yes. igen. We'll spend 1,000 years in heaven. Mert hogy 1000 évet fogunk a mennyben tölteni. Then we're going to come back down to this earth. Majd pedig visszajövünk erre a földre. God will make it over new. És Isten ezt újjá fogja teremteni. Let's review what happens at the second coming. És tekintsük is át, hogy mi történik Jézus második eljövetelekor. Krisztus visszatér dicsőségben, a halott igazak feltámadnak, az élő igazak elváltoznak, az igazak együtt elragadtatnak, és Jézus elviszi őket a mennybe, a halott gonoszok halottak maradnak, az élő gonoszok meghalnak. That's what happens when Christ comes back. Ez fog megtörténni, amikor Krisztus visszatér. During the 1,000 years, Majd pedig az 1000 év alatt, I trust it's we, all of us, én remélem, hogy ez mindenki, aki most itt van, we will be up in heaven. mi meg fönt leszünk a mennyben, It's righteous. az igazak. The earth is desolate. És a föld néptelen lesz. All the wicked have been destroyed. Mert már az összes gonosz ember Their dead meghalt, bodies scattered all over the world. és az ige szerint az ő holttesteik szanaszét van a földön. And where's the devil during that time? Where is the És devil? hol van ekkor az ördög? He's bound in this desolate earth. Erre a néptelen földre lesz megkötözve. And then at the end of the 1,000 years, Majd amikor véget ér az 1000 év, the holy city descends. le fog szállni a Szent Város. Apparently, from Zechariah 14:4, it descends to the Mount of Olives. Zakariás könyve 14. fejezet 4. verse értelmében valószínűleg a Sínai helyre. The wicked, they're resurrected, second resurrection. És ekkor lesz, hogy a gonoszok második feltámadáskor életre kell. We studied all this. Ugye ezt már mind tanultuk. At the end of the 1,000 years, Satan with the wicked that have been resurrected, they surround that holy city. És amikor feltámadtak, akkor az 1000 év végén a sátán körbe veszi a gonoszokkal a Szent Várost. Thinking they can conquer it. Mert arra gondol, hogy ezt el tudja foglalni. Fire comes down from God out of heaven. De ekkor Istentől származó tűz meg fogja emészteni. That's hellfire. Ez a pokol tüze. Right here on this earth. Pontosan itt, ezen a föld. Destroys all the wicked. Minden gonosz ember elpusztul. Purifies the world. Megtisztul a föld. And then God makes a new heaven and a new earth. Majd az Isten új eget és új földet teremt. Here's a diagram. Itt van ennek a diagramja, az idő. The second coming. Itt van ugye a második eljövetele Jézusnak. Just before that, you had the 7 last plagues. És mielőtt a Krisztus másodjára eljön, előtte jön a 7 utolsó csapás. During the 1,000 years, the earth is desolate. Az 1000 év alatt a föld néptelen. The righteous, Hol vannak az igazak? where are they? Hol vannak? All in heaven. Mindenki a mennyben. The wicked, A gonoszok they're all dead. mind meghaltak. The devil, Az ördög bound in this desolate earth. erre a néptelen földre van oda kötözve. At the end of the 1,000 years, Majd amikor vége van az 1000 the évnek, holy city descends. akkor
akkor leszáll a Szentváros. Second resurrection takes place. Akkor lesz a második feltámadás. The world is then purified by fire. És a földet a tűz tisztítja By the way, meg. that second resurrection, that's the wicked. Ugye a második feltámadás csak a gonoszoknak They szól. are resurrected to receive their punishment. Azért támadnak föl, hogy megkapják méltó büntetést. Each is rewarded according to their work. Mert mindenki a jutalmát a cselekedete szerint kapja. Some that weren't very evil and be burned up in a moment. Lehet, hogy valaki nem volt olyan gonosz, az egy perc alatt elpusztul. Some will burn for a long time. De lehet, hogy valaki több ideig fog Who will burn the longest? De ki fog égni a legtovább? The old devil. Az ős ellenség. We found out hellfire is not going to burn for all eternity. És azt már megtaláltuk, hogy a pokoltüze nem fog örökké égni. The earth is purified by fire. És megtisztul a föld a tűztől. Then God makes a new heavens and a new earth. Ez után lesz az, hogy Isten új eget és új földet alkot. Where are we on the diagram? Hol vagyunk most mi ezen az időegyenesen? We're right about there. Körülbelül Just before the plagues. közvetlen a csapások előtt. We know we're very near the end of time. Tudjuk, hogy már nagyon-nagyon közel vagyunk a vég idején. So with that review, let's consider what heaven's going to be like. Most ezzel áttekintés után nézzük meg, milyen is lesz a menny. We'll spend 1,000 years up there, then we're going to come down here and enjoy all eternity. Ugye 1000 évet fogunk ott tölteni, majd pedig lejövünk a földre, és egy örökké valóságon átélvezzük az új földet. The Bible says, Azt mondja a Biblia, Isaiah 33:24, Ézsaiás 33:24-ben, és nem mondja a lakos, beteg vagyok. A nép, amely benne lakozik, bűnbocsánatot nyer. there'll be no sickness in heaven. A mennyben nem lesz többé betegség. Aren't you glad? Nem örülnek ennek? Did you ever get sick? Volt már, hogy betegek lettek? There'll be no heart attacks there. Ott nem lesz már szívinfarktus. No stroke. Nem lesz agyinfarktus. No cancer. Nem lesz No rákbetegség. diabetes. Nem lesz cukorbetegség. No headaches. Nem lesz fejfájás. No heartaches. Nem lesz szívfájdalom. No backaches. Nem lesz a hátunkban sem a No, fájdalom. no aches and pains, period. Egyáltalán nem lesz semmiféle fájdalom és szenvedés. Be no doctors or nurses there. És ott nem is kell, hogy legyenek orvosok, meg ápolónők. Won't need them. Egyáltalán nincs rájuk szükség. Nobody ever gets sick. Mert soha senki nem fog In megbetegedni. fact, there won't be any handicaps there. Sőt, ott nem lesz senki sem, aki esetlegesen ilyen béna vagy sánta lenne. Let's go back to Isaiah 35, Menjünk Ézsaiás könyvéhez, a 35. fejezethez. verses 5 and 6. Nézzük meg ott az 5. és a 6. verset. Isaiah 35. Tehát Ézsaiás könyve 35. fejezet. Here we have a whole list of handicaps that will be changed. Itt van egy sor testi fogyatékosság, ami majd meg fog változni. Isaiah 35, 5 and 6 says, Tehát a 35. fejezetben az 5. és a 6. verset nézzük meg. Akkor a vakok szemei megnyílnak, és a süketek füleit megnyittatnak. Akkor ugrándoz, mint a szarvas a sánta, és újjonga néma nyelve, mert a pusztában víz fakad, és patakok a kietlenben. some time ago we had a man attending our lectures that was lame. Volt egyszer egy ember, aki járt korábban az előadás sorozatunkra, és a béna He volt. was one of our helpers. Egyike volt a segítő. And I want to just mention again tonight a big thank you to all of our helpers during the lectures. Itt ragadom meg az alkalmat, hogy minden segítőnknek köszönetet mondjak a nagyszerű munkáért. But this helper, he had no legs. De ennek az embernek egyszerűen nem volt működő lába. You see what had happened years ago? He had, before he became a Christian, he was involved with drugs. Az történt ugyanis a múltban, hogy mielőtt keresztényé lett, előtte drogfüggő lett, One day he was high on drugs, és az egyik napon teljesen ilyen belőtt állapotban volt, walking home. és ment hazafele. He crossed the railroad tracks, És átment a vasúti sineken. and he tripped and fell into a drug-induced coma. És elesett, és egy ilyen drog okozta kómába jutott. When the train came by, rolled right over and took off both his legs just below his torso. És amikor megérkezett a vonat, akkor nem vette ugye ezt észre, és a vonat levágta a lábait. So he had no legs. Egyszerűen itt nem is He'd volt lába. survived that terrible accident. Ezt a borzalmas balesetet túlélte, And he'd become a Seventh-day Adventist Christian. és hetednapi adventista So keresztény. he'd come wheeling in his wheelchair every night to help out with registration. És ezért minden nap a tolószékében kerekezett, hogy segítsen a regisztrációnál And I neki. used to tell him, brother, someday when we get to heaven, you're going to have a new body. És azt mondtam neki, hogy testvérem, egyszer majd, hogyha a mennybe kerülünk,
neked is új tested lesz. You'll have legs again. Újra lesznek lábai. When we get to heaven, you and I are going to run a race. És hogyha majd ott leszünk a mennyben, akkor versenyt fogunk futni. And you're going to win. És te fogsz győzni. We had a good time talking about heaven. Nagyon élveztük azt, hogy a mennyről beszélgetünk. No handicaps there. Ott nem lesznek testi fogyatékosok. There will be no blind people there. Még vak emberek sem lesznek ott. Eyes of the blind will be open. Mert a vakok szemei megnyílnak. No handicaps in heaven. Nem lesz testi fogyatékos. There we'll find the fountain of youth. És ott megtaláljuk a fiatalságnak a forrását. Called the river of life. Ezt az élet folyójának. Let's go read it, Revelation 22, verse 1. Olvassuk is Jelenések könyve 22. fejezet első versében. The Bible says, Azt mondja itt a Biblia, és megmutattál nékem az élet vizének tiszta folyóját, amely ragyogó volt, mint a kristály, az Istennek és a báránynak királyi székéből jövén ki. pure river. Tiszta folyó. Would you drink out of the Duna? Innának most a Dunából? Of course not. Persze, hogy nem. How about the Tisa? És a Tiszából? I don't know if that's worse. Hát azt tudom, hogy ez még talán rosszabb. There in heaven, we're going to drink right out of the river. Ott a mennyben direkt a folyóból fogunk inni. Pure water. Teljesen tiszta lesz a víz. Life-giving. Életadó. Makes you thirsty when you think about it. Nem lettek most szomjasak, hogy most erre gondoltak? We'll also find the tree of life, Ott megtalálhatjuk az életnek a fáját, which bears 12 manner of fruits. amely 12 fajta gyümölcsöt teremt. Well, let's read verse 2. Olvassuk el a második versben. It says, Azt mondja, és a folyóvizet innen és túl életnek fája volt, mely 12 gyümölcsöt teremt, minden hónapban meghozván gyümölcsét és levelei a pogányok gyógyítására valók. yields her fruit every month. Minden hónapban megtermi a gyümölcsét. Evidently, there's 12 types of fruit. Teljesen nyilvánvaló, hogy 12 fajta gyümölcsről van itt szó. Different flavor every month. Minden hónapban valami más új íz lesz. You say, Pastor, what's it taste like? És megkérdezhetik, na de lelkész, akkor hogy fog ez ízni, milyen íze lesz? I don't know, but I want to go taste every one of those flavors. Hát, azt nem tudom, de az biztos, hogy mindegyik fajta ízt meg szeretném kóstolni. Better than mango Sokkal finomabb, mint a mangó. or peaches Vagy pedig az őszi or barack. whatever your favorite fruit is. Vagy bármi is, ahol gondoljanak a kedvenc gyümölcsükre. And this is life-giving. És ez még életadó You is. say, well, Pastor, what's this say when it says the leaves healing of the nations? De feltehetik a kérdést, na de lelkész, mit jelent az, hogy a levelei a pogányok gyógyítására való? Why would the nations need to be healed? Egyáltalán miért kell pogányokat és a nemzeteket meggyógyítani? We'll come back and answer that later. Na, majd még visszatérünk erre később, és választ adunk rá. There in heaven and the new earth, we're going to find peace. Ott a mennyben és majd az új földön is békességre találunk. We'll find tranquility. Ott találjuk meg a nyugalmat. The Bible says in Isaiah 60, verse 18, Azt mondja a Biblia Ézsaiás könyve 60. fejezet 18. versében, nem hallattik többé erőszaktétel földeden, pusztítás és romlás határaiban, és a szabadulás hívott kőfalaidnak és kapuidnak a dicsőséget. there'll be no violence there. Ott nem lesz többé erőszak. We live in a world of violence here. Itt a földön az erőszak világában élünk. See it on the television every evening. Minden este láthatjuk ezt a televíziót. No suicide bombers there. Még öngyilkos merénylők sem lesznek ott. The fact is, there won't even be any violent animals. A tény az, hogy még ott olyan állatok sem lesznek, amelyek támadnának. Will there be animals in heaven? De lesznek ott állatok egyáltalán? Oh, yes. Hogy nem? The Bible tells us that. A Biblia is mondja ezt. Let's read from Isaiah 11. Olvassuk ezt el Ézsaiás könyve 11. fejezet. I often have people ask me, Pastor, will there be animals in heaven and the new earth? Nagyon sokszor megkérdezik tőlem, hogy lelkész, hát lesz egyáltalán állatok a mennyben? So, yes. Azt mondtam, persze. I've had children ask me, Pastor, can I take my doggie with me to heaven? Gyerekek meg szokták kérdezni tőlem, hogy lelkész, hát én fölvihetem majd a kutyuskámat is a mennyben. I say, well, probably not. Szoktam mondani, hát de valószínű, hogy nem. You see, the animals in this world are affected by sin. Azért, mert az állatok ezen a világon is már a bűn hatása alatt van. Even the best doggie will fight another doggie over a bowl of dog food. Még a legszelidebb kutya is elkezd a másik kutya ellen harcolni, hogyha az éppen az ő ételét kívánja meg. But if you have some special pet, De hogyha van valami különös házi állat, no doubt God is going to have the equivalent up there. nem kétséges, hogy Isten ugyanolyan, vagy ahhoz hasonlót fog ott a mennyben is adni. Let's read it here, Isaiah 11, verse 6. Olvassuk el Ézsaiás könyve 11. fejezet 6. The Bible vers. says,
Azt mondja a Biblia, és lakozik a farkas a báránnyal, és a párduc a kecskefiúval fekszik, a borjú az oroszlánkölyök, és a kövérbarom együtt lesznek, és egy kisgyermek őrzi azokat. Here's a little child. Itt van tehát a kisgyermek. And for pets they have a wolf, a lamb, a leopard, a kid, a calf, a young lion, and a fatling. És ennek a kisgyereknek ott vannak a kedvenc kis házi állatkái, a bárány, a párduc, a kecskefiú, a borjú, az oroszlánkölyök és a kövérbarom. Pretty good collection of pets, wouldn't you say? Egész jó kis házi kedvencek, nem? Do you like heaven? Or you like animals? Hogyha szeretik az állatokat, You'll love heaven in the new earth. akkor nagyon fogják szeretni a mennyet és élvezni az új földet. I've often thought what it would be like to have the birds come and land on your finger. El tudom képzelni, hogy milyen lesz, amikor majd odajönnek a madarak és rászállnak az ujjunkra. Sing to you. És elkezdenek önöknek énekelni. Have the hummingbird come and land on your ear. És oda jön a kis kolibria, és ott fog a fülünkön landolni. Or have the squirrel come and jump up in your lap. Vagy pedig ott jön egy másik madár, és oda jön a vállunkra fog ugrani. If you like animals, you're going to love it there. Vagy a mókus odaugrik a vállunkra. És ezt nagyon fogjuk élvezni. Verse 7. És nézzük a 7. verset. A tehén és a medve legelnek, és együtt feküsznek a fiai, és az oroszlán, mint az ökör, szalmát eszik. What's a lion going to eat? Mit fogod tenni az oroszlán? He's going to eat grass like the cow. Ugyanúgy szalmát eszik, mint az ökör, vagyis füvet. Verses 9 and 10. Nézzük a 9. és a 10. verset. Nem ártanak, Éden. És gyönyörködik a csecsszopó a viperák lyukánál, és a csecstől elválasztotta baziliszkusz lyuka felett tenyegeti kezét. Nem ártanak és nem pusztítanak sehol szentségemnek hegyén, mert teljes részen a föld az Úr ismeretével, mint a vizek a tengert beborítják. You can have a whole zoo full of animals. Egész saját állatkertet tulajdonolhatnak. But not behind bars. De ezek nem lesznek kerítések vagy vasrácsok mögött. Because all the animals will be tame there. Azért, mert ott minden egyes állat szelíd lesz. You won't be afraid of the bear. Nem kell félni a medvét. We have bear where we live. Mi, ahol élünk, ott vannak medvék. And the Bible tells us the lion's going to eat straw like the ox. És azt mondja itt a Biblia, hogy az oroszlán, mint az ökör, szalmát Some eszik. years ago I was doing lectures in an atheistic city. Néhány évvel ezelőtt egy ateista városban tartottam ilyen előadást. And I had a man coming to the lectures who was a professor at a local university, I believe. És azt hiszem, hogy a helyi egyetemnek lehetett a professzora, egy férfi, aki járt az előadás sorozaton. And I mentioned in the lecture there would be no death in heaven. És említettem ezen az előadásomon, hogy nem lesz halál majd a mennyben. So this fellow came to me after the meeting. És aztán ez az férfi odajött hozzám az előadásra. He said, will there be lions in heaven? És megkérdezte, hogy lesznek oroszlánok a mennyben? I said, yeah, the Bible says so. Igen, mondtam, hát a Biblia így mondja. He said, you said there'd be no death there. És meg erre így válaszolt, de hát azt mondta, hogy nem lesz ott halál. So what's the lion going to eat there? Hát akkor mit fog enni az oroszlán? I said, well, the Bible says he's going to eat grass like the cow. Én azt válaszoltam, de hát azt mondja a Biblia, hogy ugyanúgy szalmát vagy füvet eszik, mint ahogy a tehén. He looked at me. Rám nézett, He said, you believe that? és megkérdezte, elhiszi ezt? I said, of course, the Bible says so. Én mondtam, hogy persze, hogy elhiszem, hát a Biblia ezt mondja. Don't you believe it? És ön nem hiszi I ezt? said, of course not, I don't believe that. És azt mondta, persze, hogy nem hiszem el. Nem Lions, hiszem. lions don't eat grass. Mert az oroszlánok nem esznek füvet. Would you believe it? Önök elhiszik? If you don't believe it, you're not going to see it. Mert hogyha nem hiszik, nem is fogják meglátni. There'll be no unbelievers in heaven. Mert a mennyben nem lesznek hitetlen emberek. I'm looking forward to seeing the lions out grazing in the pasture. Én már alig várom, hogy lássam ott a mennyben, ahogy az oroszlán legelni fog a mezőn. Evidently, don't miss this. És teljesen nyilvánvaló, és ezt nehogy elfelejtsék, Evidently, heaven's lions are teljesen nyilvánvaló, hogy a mennyben lévő oroszlánok vegetarian lions. vegetáriánus oroszlánok lesznek. I don't know if you ever heard about the vegetarian lioness, Little Tyke. Nem tudom, hogy hallottak-e már a vegetáriánus oroszlánról, Little Tyke-ról. They wrote a whole book about her. Egész könyvet írtak róla. Never ate meat her entire life. Egész életében egyszer sem evett húst. He was called Little Tyke. Úgy hívták, hogy Little Tyke. Here she is, turning away her head from meat and wincing. És hogyha látják, itt van a kép arról, hogy húst vagy ilyen húskészítményt egyszerűen nem fogadott el, elfordított a fejét. She was a vegetarian her whole life. Egész életében vegetáriánus volt. Here in this sin-cursed world. Ezen az átkozott világon. Here's another photograph of Little Tyke.
Itt van egy másik fotó Little Tyke-ról. With her favorite friend, Becky the lamb. Kedvenc barátja, Becky volt a bárány. Up in heaven, all the lions will be vegetarian. És font a mennyben minden egyes oroszlán vegetáriánus. Let's read that verse about no death in heaven. Olvassuk csak el, hogy írja a Biblia, hogy nem lesz a mennyben halál. This is the verse that I read that professor questioned me about. Ezt a Biblia szöveget olvastam, amikor az a bizonyos professzor engem megkérdezett. Revelation 21 verse 4. Jelenések könyve 21. fejezet 4. verse. És az Isten eltöröl minden könnyet az ő szemeikről, és a halál nem lesz többé, sem gyász, sem kiáltás, sem fájdalom nem lesz többé, mert az első elmúlt. There'll be no starving children there. Nem lesznek éhező gyermekek. No graveyards there. Nem lesznek temetők. We'll never again feel the sting of death. Soha többet nem fog megütni bennünket a halál árnyéka. Fact is, we'll never feel old. Az is tény, hogy egyszerűen nem is fogjuk magunkat öregnek érezni. We could be 1 billion years old and we'd still feel like we were teenagers. Megérhetünk akár 1 milliárd évet és még úgy érezzük magunkat, mint a tinédzserek lennénk. There'll be no aging or decay there. Nem lesz ott semmiféle öregedési folyamat. Now we're going to have real bodies. De persze igazi testünk. The Bible tells us that. És ezt a Biblia el is mondja nekünk. Philippians 3:20-21. Filippi beliekhez írt levél 3. fejezet 20-21. vers. Amely azt mondja, mert a mi országunk a mennyekben van, ahonnét a megtartó Úr Jézus Krisztust is várjuk. We're expecting Christ to come from heaven. Ugye azt várjuk, hogy Krisztus megérkezik a mennyből. When he comes, és amikor megérkezik, elváltoztatja a mi nyomorúságos testünket, hogy hasonló legyen az ő dicsőséges testéhez, amaz ő hatalmas munkája szerint, amely által maga alá is vethet mindeneket. He's going to change our vile body with its aches and pain. Azt a mi elhasznált testünket meg fogja változtatni, és minden egyes fájdalmunkkal együtt. You got it? Van fájdalom? He's going to change our vile body with its gray hair. Még az ősz hajszálunkat is el fogja változtatni. Or for some of us, lack of hair. Vagy esetleg valakinek a haj hiányát. Would you like to have a new body? Szeretnének új testet? Now I know if you're over 50, you want a new body. Hát tudom, ha valaki már 50 éves elmúlt, akkor biztos, hogy szeretne új testet. I'm already looking forward to my new body. Én pedig már is várom azt, hogy új testem legyen. We are going to have real bodies there. Ott valóságos testünk. You know, a lot of people think that heaven, when you go to heaven, you go in some sort of a disembodied spirit. Tudják, mert sokan gondolják azt, hogy amikor az ember a mennybe kerül, akkor gyakorlatilag ilyen test nélküli szellemként megy a mennybe. How could you enjoy heaven if you were some disembodied soul? Hogy tudnák élvezni a mennyet, hogyha test nélküli szellemek lennének? You'd have no teeth to eat fruit from the tree of life with. Nem lenne foguk, hogy megegyék az élet fájának a gyümölcsét. You'd have no stomach to swallow it to. Nem lenne gyomruk se, hogy az feldolgozza azt. This whole idea of people going to heaven in disembodied form, ez az egész ötlet, hogy az ember valami test nélküli formában kerül fel a mennybe, it steals from people the true reality of heaven. ellopja az emberektől a menny valóságát. We're going to have real bodies there. De ott valós testünk lesz. Say, Pastor, if we have new bodies, will we know each other? Feltehetik a kérdést, na de lelkész, hogyha ott igaz testünk lesz, valódi testünk, akkor felismerjük egymást? Yes. Hogy nem? 1 Corinthians 13:12 says, 1 Korintus 13:12 ugyanis azt mondja, mert most tükör által homályosan látunk, akkor pedig színről színre. Most rész szerint van bennem az ismeret, akkor pedig úgy ismerek majd, amint én is megismertettem. you'll have a new body, Új testünk lesz, and yet we will recognize each other. és mégis fel fogjuk egymást ismerni. Imagine what it's like when Jesus comes back. El tudják képzelni, hogy milyen lesz, amikor Jézus We're visszatér? changed in an instant. Egy pillanat alatt elváltozik. All the aches and pains disappear. Minden fájdalom és gyötrem el fog tűnni. Every imperfection disappear. Minden egyes tökéletlen vonásunk el fog tűnni. And maybe you see Grandma coming up out of the grave. És lehet, hogy látják, amikor a nagymama följön a sírból. He doesn't look like Grandma anymore. Nem fog úgy kinézni már, mint a nagymama. She's this beautiful young woman. Egy gyönyörű, szép fiatal nő. Say, wow, look at Grandma. She could win the beauty pageant. És akkor azt mondja, nézzük itt a nagymama, hát belemehetne a szépségmagazinokba. We'll have new bodies, Mert hogy új testünk lesz. but we will still know each other. És mégis meg fogjuk egymást ismerni. Now, something else I should mention this evening. Ezen az estén azonban még valamit meg szeretnék említeni. People sometimes ask, will children be born in heaven?
Az emberek meg szokták kérdezni, hogy vajon születnek-e gyerekek a mennyben? Nem. Jesus makes it clear children will not be born there. Jézus teljesen nyilvánvalóvá teszi, hogy a mennyben nem születnek gyerekek. And there will be children there. De lesznek ott gyerekek. Children that were born here. Azok a gyerekek, akik itt születtek meg. They'll be among the saved. És ott lesznek a megmentettek között. They'll grow up in heaven. Ott föl fognak nőni a mennyben. I tell ladies who have lost a baby in death. Például mondtam egy olyan hölgynek, aki elvesztette a gyermekét pici korában. In the resurrection, that baby is going to be restored to you. Akkor ez a kisbaba a feltámadáskor visszakerül hozzád. Raise your child in heaven. Majd a mennyben fogod fölnevelni a gyermeket. Children will grow up there. Mert a gyerekek ott is föl fognak nőni. Fact is, we're all going to grow up there. A tény az, hogy mindannyian növekedni fogunk. The Bible tells us in Malachi 4 verse 2, we're going to go forth and grow up like calves in the springtime. Azt mondja Malakiás könyve 4. fejezet 2. versében, hogy úgy fogunk ott fölnevekedni, mint ahogy a kis tulpok fölnevekedni. I always wanted to grow tall. Én mindig is nagyra akartam nőni. And as you can see, I didn't accomplish that. És ahogy látják, hát nem nagyon sikerült. I've often thought what it's going to be like to meet Adam in heaven. Mindig el szoktam képzelni, hogy milyen lesz, hogyha én Ádámmal fogok találkozni ott a mennyben. The race has been deteriorating in size. Mert az emberi faj, ahogy telt az idő, egyre alacsonyabb lett. They've discovered bones of people living before the flood. Mert kiástak olyan csontokat, amelyeket az özönvíz előtt temetett el a föld. 4 meters, 5 meters tall. 4-5 méter magas emberek. Fully proportioned. Teljes mérték szerint. So I can imagine meeting Adam. El tudom képzelni tehát, hogy találkozom Ádámmal. Probably 5 meters tall. Lehet, hogy 5 méter magas. Well, just for the sake of illustration. Most csak azért, hogy egy kicsit példának bemutassam. Let's say that this guy here is Adam. Képzeljük el, hogy ez a férfi itt Ádám. 5 meters tall. 5 méter. And over here, this little guy is low. És itt lent pedig ez a kis ember kezd lavalni. Not even 2 meters tall. Még a 2 métert sem érte. So I meet this giant of a man. Ott van egy 5 méteres óriás. I say, hello, you must be Adam. És azt fogom mondani neki, hogy ó, szervusz, biztos te vagy Ádám. He bends over and says, well, who are you, little fellow? És ő pedig lehajol, és azt mondja, hát te meg ki vagy, te kis ember? You're so short. Olyan picike vagy. Come with me, my little brother. Na gyere csak, te kis We testvérem. go for a walk. Big, tall Adam and little me. És elmegyünk egy sétára, a nagy, magas Ádám, meg a kicsi én. We're going to walk over to that tree of life. És elmegyünk oda az élet fájára. Adam's so tall, he's going to reach up and pick off some of those fruits. És Ádám olyan magas, hogy nem okoz neki problémát, hogy azokból a gyümölcsökből szedjen. And some of the leaves that are for the healing of the nation. És levesz azokból a levelekből is, amik a pogányok, vagyis a nemzetek gyógyítására vannak. I'm going to eat those fruits, and I'm going to eat those leaves. És én meg fogom enni a gyümölcsöket, és eszem a levélből. And I'm going to be healed of my short-sightedness. És meg fogok gyógyulni az alacsonyságomból. I'm going to grow again. Elkezdek újra növekedni. The Bible tells us we're all going to reach the measure of the stature that God intended for us. A Biblia azt mondja, hogy mindnyájan el fogjuk érni azt a mértéket, ahogy Isten elképzelte, hogy milyeneknek is kell legyünk. One day in eternity I'll catch up to Adam. És egyszer majd az örökkévalóság folyamán utolérem Ádámot. What are we going to do in heaven and the new earth for all eternity? Mit fogunk egyáltalán csinálni a mennyben, illetve az új földön egy teljes örökké valóságon át? Well, we never get bored. Hát unatkozni biztos nem. But can you imagine traveling? El tudják képzelni, milyen lehet ott az The Bible says the saints follow the Lamb wherever he goes. Mert azt mondja a Biblia, hogy a szentek követik a bárányt valahova megy. I can see the saints traveling out through the universe. El tudom képzelni tehát, hogy a szentek mennek az egész világegyetemben. Visiting the other worlds, the other galaxies. Meglátogatnak más világokat, más bolygókat. I haven't yet found the end of the universe. Még mindig nem találták meg, hogy hol van az univerzumnak a vége. Heaven will be endless adventure. És a menny egy örökkévaló kaland lesz. The Bible says, Azt mondja a Biblia, let's read it together. olvassuk el együtt. Amiket szem nem látott, fül nem hallott, és embernek szíve meg se gondolt, amiket Isten készített az őt szeretőknek. Heaven is going to be a million times better than we've described it tonight. A menny milliószor csodálatosabb lesz, mint ahogy mi most itt leírjuk. Now here's the big question. És itt van ez a nagy kérdés. What's going to keep most people out of heaven? Miért maradnak ki legtöbben a mennyből? Let's read from Revelation 21.
Olvassuk el Jelenések könyve 21. fejezetén. Here we have the list of the lost in verse 8. Mert itt a 8. versben megtaláljuk az elveszetteknek a felsorolását. Revelation 21 verse 8. Tehát Jelenések könyve 21. fejezet, ott a 8. verse. Azt mondja, a gyáváknak pedig, és hitetleneknek, és utálatosoknak, és gyilkosoknak, és paráznáknak, és bűbájosoknak, és bálványimádóknak, és minden hazugoknak, azoknak része a tűzzel és kénkővel égő tóban lesz, ami a második halál. One thing God says, all liars. Azt mondja itt Isten, hogy minden hazug. Who's a liar? És ki a hazug? Well, here's the answer. Itt a válasz. 1 John 2 verses 3 and 4. Azt mondja János első levele 2. fejezet 3. és 4. verse. The Bible says, Itt a Biblia mondja, aki ezt mondja, ismerem őt, és az ő parancsolatait nem tartja meg, hazug az, és nincs meg abban az igazság. evidently there are a lot of liars even in the Christian world. Teljesen nyilvánvaló, hogy a keresztény világban is nagyon sok hazug van. The Bible says in Revelation 22:14, azt mondja a Biblia Jelenések könyve 22. fejezet 14. versében, boldogok, akik megtartják az ő parancsolatait, hogy joguk legyen az életnek fájához, és bemehessenek a kapukon a városba. you can't earn salvation. Nem lehet megérdemelni, kiérdemelni, megszolgálni az üdvösséget. But if you're not willing to obey God, you can't be saved either. De hogyha mi nem akarunk, nem vagyunk hajlandók engedelmeskedni Istennek, akkor így se úgy se fogunk üdvözölni. We're saved by grace. Mert kegyelemből tartatunk meg. But grace leads to obeying God. És a kegyelem pedig arra vezet bennünket, hogy engedelmeskedjünk az Istennek. But going back to our list, menjünk csak vissza ehhez a listánkhoz. notice the first two qualities of the lost. Figyeljék meg, hogy mi az első kettő ok az, hogy elvesznek az emberek. Fear and unbelief. A félelem és a hitetlenség. That will keep most people out of heaven. Ez az, ami miatt a legtöbb ember kimarad a mennyben. That's what kept most people out of the ark in those days. És Noé napjaiban is ez tartotta vissza leginkább az embereket, hogy bemenjenek a bárkába. Most didn't believe there'd be a flood. Mert a legtöbben nem is hitték, hogy lesz özönvíz. Some believed. Voltak néhányan, akik But they were afraid. de ők meg féltek. Afraid of what their family would say if they went in the ark. Attól féltek, hogy mit mond majd a családjuk, hogyha bemennek mégis a bárkába. Afraid of what their friends would say about them. Attól féltek, hogy mit mondanak majd a barátaik. Fear and unbelief will keep most people out of hheaven. És a félelem és a hitetlenség lesz, ami a legtöbb ember távol tartja a mennyből. We ought to pray the prayer of the man who came to Jesus one day. Úgy gondolom, milyen jó lenne, hogyha azt imádkoznánk, mint az az ember, aki egy napon Jézushoz jött. Mark 9:24. Márk evangélium a 9. fejezet 24. versében, aki ezt mondta. Hiszek, Uram, légy segítségül az én hitetlenségemnek. Lord, I believe a little. Uram, én egy kicsit hiszek. Help my unbelief. Segíts az én God hitetlenségemnek. will answer that prayer. És Isten ezt az imádságot is megválasztja. Jesus wants you to be saved. Mert Jézus azt szeretné, hogy mindnyájan üdvözüljünk. He wants you to enjoy all that we've described tonight. Szeretné, hogy mindazt élvezzük, mint amit most itt leírtunk. But of course it's your choice. De természetesen ez a mi szabad választás. There will be people in heaven from every nation. És a mennyben mindenféle nemzetből lesznek emberek. Revelation 7 verse 9. Azt mondja Jelenések könyve 7. fejezet 9. verse, azután látám és ími egy nagy sokaság, amelyet senki meg nem számlálhatott, minden nemzetből és ágazatból és népből és nyelvből, és a királyi szék előtt és a bárány előtt álltak, fehér ruhákba öltözve, és az ő kezeikben pálmaálltak. There'll be Hungarians there. Ott lesznek magyarok is. There'll be Russians there. Oroszok is. There'll be Germans there. Németek is. Ukrainians. Ukránok is. Chinese. Kínaiak. There might be a few Americans there. Még az is lehet, hogy néhány amerikai is ott lesz. Will you be there? De ön ott lesz? That's the question we have to answer. Ez a nagy kérdés, amit meg kell válaszolni. Will we be among the saved? Vajon a szentek között leszünk-e? The Bible says, 1 Corinthians 2:9. Azt mondja a Biblia Korintus beliekezért első levél 2. fejezet 9. versében. All together. Mondjuk el együtt. Amiket szem nem látott, fül nem hallott, és embernek szíve meg se gondolt, amiket Isten készített az ő szeretőknek. You know what the best part of heaven is going to be? Tudják, hogy mi lesz a mennynek a legjobb része? Meeting Jesus. Amikor találkozhatunk Jézussal. I want you to come in your imagination with me tonight. Azt szeretném, hogyha ma este a képzelő erejéket We're elővennék, going to travel in our imagination into the future. és együtt elutaznánk a jövőbe képzeletbe. To the day when Jesus comes back.
ahhoz a naphoz, amikor Jézus visszatér. And you feel yourself changed in an instant. És érzik, hogy egy pillanat alatt elváltoztak. Every one of your features is beautified and refined. Minden egyes részünk az megnemesül és megszépül. Gravity loses its power. A Földnek a gravitáció elveszti az ő erejét. You're caught up with all the other saints to meet the Lord in the air. És ezért fölmegyünk a levegőbe, hogy a szentekkel együtt találkozzunk. Taking up past the planets, past the stars, to these gates of the New Jerusalem. És aztán elhagyunk bolygókat, elhagyjuk a csillagokat, és elérkezünk az új Jeruzsálem kapujához. And I can imagine Jesus, he lines us up in this great hollow square, and he goes around putting the crown on each head. És el tudom képzelni, hogy mielőtt belépnénk, Isten négyszögbe állít bennünket, és mindenkinek a fejére ráteszi a koronát. The victor's crown. És ez a győzelemnek a koronája. And then with his own hands, he opens those pearly gates. Majd a saját kezével fogja kinyitni azokat a gyöngykapukat. And he says to you, welcome home, children. És azt fogja mondani önöknek, üdvözöllek benneteket itthon, gyermekeim. Enter thou into the joy of thy Lord. Lépjetek be a ti uratoknak az örömébe. And I'm sure as we step inside that glorious city, El tudom képzelni, hogy belépünk ebbe a csodálatos városba. our first thought will be this. Az első gondolatunk ez lesz. What a beautiful place. Micsoda csodálatos. Jesus left all this beauty and went down to that dark world to save me. És Jézus otthagyta ezt a sok csodát, és lejött a földre, hogy megmentsen engem. We're not going to understand the sacrifice Jesus made until we see what he left. Egészen addig nem fogjuk megérteni azt az áldozatot, amit Jézus értünk hozott, amíg egyszer meg nem látjuk, hogy mit hagyott ott ő. Our second thought will probably be something like this. Talán a második gondolatunk a következő lehet. Heaven was worth the price, worth the sacrifice. A menny minden áldozatot megér. Any bad habit you had to give up. Bármilyen rossz szokást is kellett föladni. Any step you had to take that seemed so hard. Bármely lépést is kellett meghoznunk, ami pedig úgy tűnt, hogy milyen nehéz. When you get to heaven, it's going to seem so small. És amikor a mennybe érkezünk, ezek mind olyan picivé válnak. And you're going to say, heaven is cheap at any price. És azt fogjuk mondani, hogy a menny minden árat megér. And then you begin to tour the city. És aztán elkezdjük felfedezni a város túrára It's indulni. as big as Poland. Olyan nagy, mint egész You Lengyelország. could spend 1,000 years just in touring the city. Eltölthetünk ott 1000 évet csak, hogy a városban egy kis túrát végzünk. And you meet people you've read about. És találkozunk olyan emberekkel, akikről csak olvasunk. Moses. Például Mózes, And Paul. Pál, And Mary. Mária, And these other great saints. és más nagy szentek. And the beauty of the place is just rapturous. És egyszerűen a helynek a szépsége fogjuk egy I bennünket. can imagine maybe after a few days when you're there. El tudom képzelni, hogy talán néhány nap múltán, hogy ott vagyunk. One day an angel comes to your side and says, the master wants to see you. Akkor jön az angyal hozzánk, és azt mondja, a mester szeretne látni téged. Oh, your heart thrills to meet the master. Ó, dobog a szívünk, hiszen most láthatjuk a mestert újra. You haven't been this close to him since the day he put the crown on your head. Nem voltunk még olyan közel hozzá azóta, hogy rátette a fejünkre a koronát. And together with the angel you travel to where the master, Jesus, is. És az angyallal együtt oda megyünk, ahol a mester Jézus van. You take off your crown, you kneel at his feet. És levesszük a koronánkat, és oda tesszük a lába elé. And I can imagine Jesus with his own nail-scarred hands, he picks you up. El tudom képzelni, hogy Jézus azokkal a kezekkel, amelyekkel keresztre feszítették, felemel bennünket. And he embraces you. És átölel bennünket. You could spend an eternity in that embrace. Ebben az ölelésben egy egész örökké valóságot eltöltenénk. Jesus says, my child, I'm so thankful you chose to be saved. És azt fogja mondani Jézus, én gyermekem, annyira örülök, hogy te azt választottad, hogy üdvözlj. Come with me, I want to take you on a tour of heaven. Gyere most velem, a mennyei túrára akarlak vinni. And I can imagine arm in arm with Jesus, he takes you to the most important places in the New Jerusalem. És el tudom képzelni, hogy kard-kardba öltem Jézussal, elindulunk a városnak a legfontosabb helyeit megnézni. Maybe he takes you to the river of life. Talán elvisz bennünket az élet Gives you a folyójára. drink here. This is life-giving. És azt mondja, hogy igen, csak ez életadó víz. Maybe he takes you to the tree of life and picks off some of those fruits. Lehet, hogy elvisz bennünket az élet fájához, és szakít annak gyümölcséből. Perhaps he takes you there to the Father.
Lehet, hogy elvisz bennünket az Atyához. And there in the presence of the Godhead again you kneel to worship. És ott az Istenségnek a jelenlétében újra leborulunk, hogy imádjuk őt. And then I can imagine Jesus says to you, És el tudom képzelni, hogy ezután Jézus ezt mondja majd önnek. my child, I have something I want to show you. Gyermekem, van valami, amit meg szeretnék mutatni neked. Jesus takes you to an area of the city that's filled with these fabulous mansions. És Jézus egy olyan részébe visz minket a városnak, ahol gyönyörű, szép lakóházak vannak. You could never imagine that buildings could be so fabulous. És el sem tudták képzelni azelőtt, hogy ilyen gyönyörűséges épületek léteznek. I mean, these are so beautiful, makes the Taj Mahal look like a goat shed. Olyan gyönyörűek ezek az épületek, hogy a Taj Mahal olyan, mint egy kecskeúr. And each one is unique. És minden egyes egyedi. And the landscaping around these mansions is as fabulous as the building. És maga a tájék, ami körbeveszi az épületet, ugyanolyan gyönyörűséges, mint maga az épület. I can imagine as you're walking that golden street, arm in arm with Jesus. El tudom képzelni, hogy megyünk az Arany utcán kéz a kézben, kart-kartba a Jézussal. He points out some of the significant mansions. És rámutat egy-egy fontosabb épületre. He says, oh, Nehemiah lives in that mansion. És azt mondja, ott Nehemiás él. You pass another one, he says, oh, Job lives in that mansion. Aztán arrébb megy, és azt mondja, ott meg Jobb lakik. You turn down another street, Jesus, oh, that's where John lives. És aztán befordulunk az egyik utcába, és mondja, ott meg János lakik. Turn down another street, and Jesus says, oh, that's where Paul lives, if you ever want to visit him. És aztán elmegyünk egy másik irányba, befordulunk egy másik utcán, és azt mondja, hogy itt meg Pál apostol lakik, hogyha esetleg valamikor meg akarod látogatni. And you think to yourself, I've enjoyed this so much, I spent the rest of the 1,000 years just touring and looking at these beautiful buildings. És el tudom képzelni, hogy azt mondanánk, hogy hát egy 1000 évet is elköltenénk, annyira jól érezzük magunkat, csak azzal, hogy nézzük ezeket a csodálatos épületeket. But then you see a mansion that really catches your fancy. És aztán meglát egy épületet, ami igazán megragadja a látványt. You think of all the mansions I've seen in this tour, I like that one the best. És akkor azt mondja, hogy hát az egész épületek közül, amit láttam, ez tetszik a The legjobban. design it just really speaks to me. És ez a tervezés, ez pontosan olyan, mintha nekem szólna. I wonder who lives in that one. Vajon abban ki lak? And I can imagine as Jesus comes up to that walkway that leads up to that mansion. És el tudom képzelni, hogy Jézus elindul abba az irányba, amely pont ehhez a lakóházhoz vezet. He stops, És ott megáll. raises his right arm, És kinyújtja a jobb kezét, points to the mansion and says, my child, that one's yours. és rámutat erre az épületre, és azt mondja, gyermekem, ez van tiéd. I was thinking of you every moment as I designed it. Minden percben rád gondoltam, amikor ezt az épületet terveztem. I knew you would like that one. És tudtam, hogy ezt nagyon fogod szeretni. And you can see there your personality blended with divine creativity. És azt láthatják, hogy ez az épület pontosan az ön személyisége, az isteni tervező kreativitással keverve. Some of your favorite plants on the walkway. És ott vannak az úton a kedvenc növényei. And when the reality bursts upon you that this is your home, És amikor végül megértik, hogy valóban ez az önök otthona, again you fall at Jesus' feet. akkor újra Jézus lábai elé esnek. He picks you up and says, let's go inside. Ő pedig felemel, és azt mondja, na most menjünk be. You walk up that long winding walkway leading up through the botanical garden. És bevezet azon a hosszú úton a házig, ami olyan szép kerttel van övezve, mint egy botanikus kert. There you see your name, your new name over the door. És akkor ott az ajtónál föl van írva az új neve. Or beside the door somewhere that your name Valahol ott van az ajtón az új név. And when you step inside, if it's possible, it seems the inside's even better than the outside. És amikor belépnek, azt veszik észre, hogy hiszen a belseje talán még szebb, mint a külseje. Just the way you would have designed it if you'd been there with Jesus. Pontosan úgy néz ki, mintha ön is ott lett volna Jézussal együtt, amikor ő ezt önnek tervezte. So Jesus takes you from room to room. És Jézus szobáról szobára elkísér. Then he takes you to the dining room. Majd beviszi az étkezőbe. There's this beautiful table. Ott van az a gyönyörű asztal. You see some of your favorite fruits on the table. Ott vannak kedvenc gyümölcsei az asztalon. Your closest families around the table. És ott vannak a családtagjai közül a legszorosabb. Some of your dearest friends. Vagy esetleg a legjobb barátok. And I can imagine there are two seats at the head of the table. És el tudom képzelni, hogy ott van a főhelyen két szék. Jesus, he pulls out one, he seats you.
És Jézus kihúzza az egyiket, és leülteti önt oda. He sits in the other one. Ő meg leül a másikra. And then he takes your hands in his nail-scarred hand. És aztán oda veszi a kezébe az ön kezét. He says, my child, all this I have done to make you happy. És azt mondja, gyermekem, ezt mind azért tettem, hogy neked boldogságot okozzak. Is there anything more I can do to make you happy? Van még valami, amit tehettem volna, hogy te boldog legyél? You fall on Jesus' bosom. És akkor Jézus kedvére volt. You say, Master, I'll serve you forever and forever and forever. És azt mondhatjuk, hogy Mester, én örökkön és örökkön és örökké foglak szolgálni. Will you be there? Ott lesznek? Will you be there to have Jesus take you to the mansion that he's prepared just for you? Ott lesznek, amikor Jézus el akar bennünket vinni ahhoz az lakhelyhez, amit csak és kizárólag önnek készített. If you miss heaven, hogyha a mennyet lekésik, you have missed everything worth living for. akkor mindent elvesztettek, amiért érdemes lenne élni. You gain heaven, de hogyha megnyerik a mennyet, you gained everything worth gaining. akkor mindent megnyertek, amit csak meg lehet nyerni. I want to be there, don't you? És én ott szeretnék lenni, és tudod? I want to walk those golden streets with you. Szeretnék önökkel menni ott azokon az arany utcákon. Today we can choose to be there. És ma mi választhatunk, hogy ott akarunk-e lenni, imádkozni. Our dear Heavenly Father, we have been thrilled tonight as we've considered heaven. Mennyei Atyánk, hálát, most remeg a szívünk, amikor átnéztük a mennyet. We see tonight it's a real place. Mert örömmel van teli, hogy látjuk, hogy ez egy valós hely. That one day we can live there. És egy napon ott lakunk. We want to be among the saved. Ott szeretnénk lenni a megmentettek. We want to have the joy of having Jesus take us to that mansion he's prepared just for us. És szeretnénk abban az örömben részesülni, hogy Jézusnál elfoglaljuk azt a helyet, amelyet Jézus csak nekünk készített. Tonight I pray your blessing on every decision marked on these cards. És ma este szeretnék imádkozni minden egyes döntésért, amit ezen a kártyán hoztunk. Give us the courage to follow truth. És kérünk, adj nekünk bátorságot, hogy kövessük az igazságot. Choose each day to surrender our lives completely to Jesus. Hogy azt választjuk, hogy minden nap teljesen alávetjük az akaratunkat I Jézusnak. pray that each one here tonight might be among the saved. Azért imádkozom, hogy mindenki, aki most itt van, legyen az üdvözültek között. Keep us faithful until Jesus comes back. És tarts meg bennünket hűségesen, amíg Jézus visszatér. We pray in Jesus' name. Jézus nevében kérünk.